Sziasztok! Készültünk el fellépésre. Elmondom nektek, hogy hol fogunk fellépni, és mivel néptánccal fogunk most fellépni, de nem 2 órakor megyünk vissza az iskolába, és az iskolába fogunk fellépni. Halljátok, ilyen vastag szoknya lesz rajtunk, de nem úgy, hanem nagyon kicsiről megy a legmagasabbra. És ja, úgyhogy csinálj meg, és ebbe fogom beletenni a kis Na akkor elsőnek rakok bele majd ilyen sok mini kis színes gumit. Van nekünk ilyen 3 különböző színű kis csat. Van egy ilyen, van egy szürke, és van még egy ilyen bőrszín, csak nem látszik. Megviszek egy fésűt, majd mert ott fogják megcsinálni a hajunkat. Megviszek egy balát a hajunkra. Olyan jó szaga van, és nem ebbe fogok menni, hanem át fogok majd öltözni egy szoknyába, meg egy ilyen has valamibe. Úgyhogy van benne a sok fülön, és bemutatom, milyen fülbevalót fogok belerakni. A fülembe hát van ilyen, de ez nem tetszik. Hát vagy ezt fogom belerakni, vagy ezt, vagy pedig vagy ezt. Vagy figyeljetek meg, úgy rajtam kék szoknya lesz majd. Szerintem ezt fogom felizélni a fülembe, mert kék szoknya lesz rajta, be lesz vonva a hajam, igen, és pedig, én majd viszek magammal izét, úgyhogy most ki is veszem, mert hogy ebbe fogok menni, ebbe a fülbevalóba, és úgyhogy ennyi is lett volna ez a videó,